Jönnek a emberhadak, leöldösik az állatokat, pedig higgyétek el, ugyanaz a vége, korábban halnak meg cserébe. Boldogan etetek macskát, cinkét, rigót, nem sajnálom tőlük az ennivalót. Isteni teremtmény, mind ami az összes. Téved ki azt hiszi, fölöttük fölöttes. Ki embernek, állatnak valamikor ártott, lelkében nem ás el soha csatavárdot. Ha békére szorul majd, meg kell majd gyónnia, de nem kéne más, csak szívének szólnia. Becsüljétek, mit kaptatok, emberbarátot, állatot, ha kinő egy virág a közeletekben, legyetek vele elkötelezetten. 3, 2, 1!